A 2019-es augusztusi Svédországba történő utazásom után hosszú ideig nem mehettem sehova a világot sújtó járványhelyzet miatt. Azonban 2021 nyarán az osztállyal voltunk Horvátországban osztálykirándulás keretein belül, és ez engem ismét megfertőzött az utazáshoz való kedvel. Így ötletelni kezdtünk, és hamar találtunk egy helyet, ahol mindenki szívesen ment. Szép jó reggelt kívánok mindenkinek. Hát inkább hajnalt, 4 óra van. Most fogunk indulni Svájcba. Úgy döntöttük, hogy így próbáljuk elkerülni a forgalmat, ami vár ránk. A félmegyeskelés az éppen a legkellemesebb, amivel találkoztunk eddig, de valahogy ezt is túléljük. És hát igen, Ausztrián és Németországon keresztül fogunk menni. Úgyhogy majd próbálom mutatni és kommentálni, hogy merre járunk útközben. De azért pár perc alatt legfeljebb átugorni ezt az utat, hiszen 10 órányi kocsi út azért nem a legizgalmasabb dolog. Így hát nagyjából hajnali fél 5-kor el is indultunk az útra. Először az osztrákokhoz mentünk be, Ausztriába, aztán onnan pedig Németországba, ahol az autópályán rendkívül gyorsan tudtunk haladni. Így Münchent északról megkerülve végül 12 óra alatt jutottunk el nagyjából Svájcba. Úgy délután 2:30 fele megálltunk a Valenitónál, immáron benn Svájcban pihenni, de utána folytattuk utunkat, és 4 óra fele meg is érkeztünk Mendorfba. És itt az első dolgunk az volt, hogy sétáltunk egy kicsit. Este megkóstoltuk a klasszikus svájci fondüt is. Üdvözlök mindenkit, elkezdődött a második nap is. A háttérzajért elnézést kérek. A mai napon Rapperswil Zürich lesz a célpont, ugyanis más nem nagyon tudunk csinálni, hiszen esik az eső. Hát így se lesz könnyű, esőkabátba kell mennünk, meg ilyesmik. De hát ez ilyen esőben nincs vele semmi probléma. Úgyhogy indulunk Rapperswilbe először, ott körbenézünk, utána pedig folytatjuk Zürichben, ami ugyebár egész közel van.
igencsak esővel tarkított városnézés után hazaértünk, már kb. Másfél óra lehetünk itthon, és most fogunk indulni tovább a mai második és egyben utolsó programpontunkra, Zürichbe. Zürich sok minden miatt érdekes lehet. Nagyváros, sokkal látvaló. Épp azért nem is szeretnék sokat elmondani, hiszen majd meg fogjuk látni, hogy mi lesz az, amit érdemes megnézni. Egyelőre csak annyit mondok, hogy többek között például Svájc legnagyobb óráját is megnézhetjük, ami azért szerintem egy elég szép dolog. Úgyhogy vágjunk bele. Természetesen a legizgalmasabb dolgot felejtettem el az előző mondatomból, ugyanis hajóval megyünk. Nem tudom milyen hajóval, csak annyit, hogy hajóval. Úgyhogy ezt most együtt fogjuk kitalálni, hogy milyen hajó lesz az a hajó, amivel mi Zürichbe megyünk. Visszafele majd vonattal fogunk egyébként. Okay, fine, maybe I'm just a little nostalgic, 'cause the memories are flooding my mind, maybe I can't stop it. I know I said I wouldn't call, but I'm breaking my promise, 'cause the memories are flooding my mind, baby, I can't stop it. Oh, I felt weak tonight, 'cause I caught myself not being caught up with the times. Strangely, you and I crossed the finish line, but big hearts move slow, get left behind, lying next to someone else. But sometimes I still remember what you said and how it felt. Okay, fine, maybe I'm just a little nostalgic, 'cause the memories are flooding my mind, maybe I can't stop it. I know I said I wouldn't call, but I'm breaking my promise, 'cause the memories are flooding my mind, maybe I can't stop it. Oh, I can't stop it. Oh, I can't stop it. It's all locked up inside this giant hole, this stupid quicksand life of mine. And I guess I can't let go, even though I've tried. But it'll stay here with me till the day I die, lying next to someone else. Szép jó reggelt kívánok mindenkinek! Ismét útra kelünk, miután egy napot, ezek pontosan másfél napot eltöltöttünk itt a Zürichi tó környékén. Ideje délebre menni. És ezt hogyan máshogy csinálhatnánk meg, mint hogy először elmegyünk Lauterbrunnenbe, a Jungfraujochhoz. És egész biztos, hogy rosszul ejtettem ki őket, hiszen annyira nem tudok jól németül. De nem probléma, ugyanis nagyon szép tájak lesznek útközben is, és majd ha odaérünk is. Bevallom, reggel még nem tartottam 100%-ig jó ötletnek azt, hogy nem autópályán megyünk Lauterbrunnenbe, hanem kis hágókon és hegyeken keresztül. Hát ennél nagyobbat nem is tévedhettem volna. Ilyen szép helyre nagyon ritkán vetül az ember. Valami elképesztő. És most éppen a Klausenstrasszén vagyunk, ez egy hágó, és megyünk fölfele, egyre csak följebb. Már elég szép helyeken jártunk, és a most következők se lesznek kivételek, és leraktuk az autót egy ilyen út melletti kis
bélyedés, vagy nem is tudom micsodálva, ilyen kis megállóhelyen, és így körbe sétálunk itt a mezőkön, de elképesztően szép. Nagyon megérte erre jönni. Lucernben vagyunk. Luzern után Lautenbrunnen fele vettük az irányt, ahova körülbelül 2 óra múlva el is értünk. Nagyon szép látvány fogadott minket. Természetesen egyből a vízesést néztük meg. Végre valahára megérkeztünk a nagyon szép Lauterbrunnenbe, vagy Lauterbrunnenbe, vagy nem tudom, hogy kell kiejteni, arra se beszélek németül. Örülök, hogy itt vagyunk. Úgyhogy a város felfedezése és egy nagyon hangulatos helyi kocsma kipróbálása következik. Miután természetesen első dologként megnéztük a vízesést.
Ez elég nagy eséllyel, már nem látszik nagyon jól, de ez a vízesés kivilágítva. Most, hogy túl vagyunk a reggelin, elkezdődhet a harmadik teljes napunk itt Svájcban. És a terv egyelőre az, hogy felmenjünk a Jungfraujokra, ami hát szerintem Svájcnak talán a legkélesebb ilyen hegyi vasútja. És itt van Lauterbrunnenből is lehet menni oda, úgyhogy ez a terv. És ja, meg a másik, ami nagyon érdekes, az, hogy kereken 3 vagy 2 fok van kb. Ott fönt, úgyhogy igen, ahhoz képest, hogy nyár van, jól föl fogunk költözni. De hát akkor ez a terv mára. Úgyhogy menjünk a Jungfraura. Még soha nem láttam jégül kifaragott szobrokat, de ezek nagyon jól néznek ki. Úgyhogy eddig egyáltalán nem csalódás a Jungfrau.
érdekes fejlemény állt be az út folyamán, ugyanis egy olyan akadályba ütköztünk, aminek köszönhetően föl kell a kocsival egy vonatra mennünk, és az visz át egy alagúton. De ez most érdekes, ezt nem láttam jönni, hogy most mi vonattal, és egyszerre a vonattal és autóval fogunk menni. Ich glaube, der Berg kommt. Bist du nicht mehr da? Szóval, miközben a háttérben ott villag a Matterhorn, elmondanám azt, hogy 3000 méter magasan leszünk, hogyha felírunk a Gornagradbannal a teljesen tetejére, most 2700 körül vagyunk. A kellemes 8-9 fok lehet, rövid nadrágban egyáltalán nem fázom. Egyébként ez a hegy, Matterhorn, ezt találta a Toblerone csokoládén. Érdekességképpen. Abból adódva, hogy Zermatt nagyon közel fekszik az olasz-svájci határhoz, a Matterhorn éppen azon fekszik. A határ kettészeli a hegyet. Ez azt jelenti, hogy míg az északi fele, amit most mi látunk, Svájchoz tartozik, hogyha a déli féltekén lennénk, akkor már Olaszországban lennénk. Tehát Zermatt igazából épp hogy a német-olasz határon van. És egyébként annak ellenére, hogy Svájcban ugye egy csomó déli város, egy kicsit keletebbre, például Lugano, olasz városok, és egy csomó olasz hely van ott. Zermatt a nagyhegyek miatt nem érintkezett az olasz kultúrával annyit a történelem folyamán, mint például Lugano. Az a legnagyobb példa ott egyébként. Szóval ezért van az, hogy ennyire délen vagyunk, és még mindig német a hivatalos nyelv. A német a legtöbbet beszélt nyelv.
Most, hogy Zermatti kalandunk és svájci déli részen tartó utazásunk a végéhez közeledett, visszamegyünk Zürich mellé, ahol kezdtük az egészet. Még egyet ott alszunk, és holnap, azaz szombaton indulunk haza. Így is történt. Elindultunk visszafele a Zürichséhez. Útközben először is találkoztunk egy nagyon menő függőhiddal, amin természetesen át is mentünk. Áthaladtunk a gyönyörű Furka-hágon is. Az ebédünket Andermattban költöttük el. Mielőtt végleg visszaértünk volna Mendorfba, még megálltunk egy kisvárosban, Svícben, egy süteményre. Az estét még kihasználtuk, hiszen másnap nagyon jól tudtuk, hogy mi következik. I don't need you